No, megérkezett a kis dobozkánk. Kicsit viharverten ugyan, de a lényegen ez nem változtat. Nézzük, mi van belül. Ugye, petsév továbbra is, és akkor fagyasztott termék. Mondták egyébként, hogy fagyasztva fog érkezni. Én ezt így kicsit szkeptikusan fogadtam. Na, mi kis burkolatba. Wow, és hideg. Nézzük a kis tasakokat. Gondolom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ízt rejt a kis pakkunk. De nézzük pontosan miket. Pulyka. És tényleg kemény. Pulyka. Kenguru. Ez igen. Erdei nyúl. Jó hangzik. Szarvasmarha. Lazac. Így néznek ki egyébként. Még egy rózsaszín, a kedvenc színem. Sertés. És bárány. Nagyon menő. Tehát mindenmentes gyakorlatilag. Egy csomagban 160 g van. Ez azt jelenti, hogy hát ez 2 vagy 3 Yorkie adag, majd utána nézek az etetési útmutatójának. De egy biztos, hogy ezek közül fognak ma a midszemrök valamit vacsorázni. Úgy döntöttem, hogy a nyuszisat fogjuk kipróbálni. Fölbontva így néz ki. Kicsit érdekes az álloga, azért szétnyomkodtam. 2-3 hónapos Yorkshire Terrier kölyök fog ebből kapni. És ez egy félnapi adag, mivel ők reggeliznek és vacsoráznak. A kiskutyák az eledelt szívesen fogyasztották, és másnap a székletük is teljesen rendben volt. A természetesség híve vagyok a kutyáimnál is, ezért úgy gondolom, hogy ez az eledel remek alternatíva lehet.